Magyarország 150 évig vívta küzdelmét a korszak legerősebb hatalma, az Oszmán Birodalom ellen. Ebben a küzdelemben Magyarország első védelmi vonalát végvárai jelentették. A végvári vitézek tűzzel vassal védték az országot a hatalmas túlerőben lévő török hadaktól. Magyarországon Pálffy Miklós alkalmazta először azt a fegyverkülönlegességet, mely korának egyik legnagyobb hadászati újítása volt. Mi ez a fegyver, és hogyan segített visszafoglalni a várat? Ezt meséli el a Tatai Patara története. A török ellenes háborúkban számos kiváló magyar hadvezér harcolt az oszmán hódítók ellen. Egyikük, Pálffy Miklós 1552-ben épp abban az évben született, mikor Dobó István és hőskatonái megvédték az egri várat a hatalmas túlerővel szemben. Jó men volt. Gróf Pálffy Miklós néhány évtizeddel később maga is a törökverő hősök sorába lépett. Sorsa előre elrendeltetett, ugyanis ha valaki, akkor ő bizonyosan végvári vitéznek született. A Pálffy család, ők zömében sok családtaggal a végvárakban szolgálnak, harcolnak, nagyon sok áldozattal, tehát személyes áldozattal a családtagok közül. Ami érdekesség, és ami valószínűsítő, hogy a felemelkedésüket, ez a címerük, mind az Erdődy famíliának, mind a Pálffy famíliának egy kerék van a címerében. Ugye a kerékgyártó, a híres kerékgyártó az a Bakócz Tamás volt, és az ő köréből, ő családjából származhatnak, tehát ő támogathatta meg a 16. század elején az ő felemelkedésüket a kisnemesi sorból, vagy esetleg még mélyebbről, hogy feljutottak egészen odáig, hogy egy ilyen másodvonalbeli végvári nemesek voltak, akik várkapitányok voltak, hadakat vezettek, kisebb hadakat vezettek, de nem voltak jelentősek. Ami kitörés, az pont Pálffy Miklósnak a személye. Pálffy kerül oda aprótként Rudolf mellé, amikor még csak trónörökös, és ami az érdekesség, hogy bejárja vele, tehát nem csak az udvarban nevelkedik, úgy kell elképzelni, hogy a bécsi udvarban, akkor Bécsben volt az udvar, majd Rudolf helyezi át Prágába. Bejárja vele a korabeli Habsburg tartományokat. Mondjuk ilyen szempontból érdekes lenne, tehát Brüsszeltől Madridig mindenütt megfordul, ebből kifolyólag nagyon sok nyelven beszél. Tehát egy ilyen nagyon udvari neveltetést kap, végigjárja az ottani ranglétrát is, mint aprótól kezdve tényleg a különböző ilyen hangzatos, címzetes tisztségeket viselt a trónörökös mellett, de olyan helyekre is eljut, mint ez az időszak az, amikor a lepantói csata zajlik a földközi tengeren az oszmánok és a Habsburgok között, és a görög szigetekig is eljut. Tehát, hogy gyakorlatilag egy nagyon nagy rálátása volt mind az udvar működésére, politikai működésére, mind a jogi működésére, mert jogi műveltséget is kap, hiszen tanítatják, mint pedig a hadászati. Tehát ő bejárja, ismeri a spanyol hadviselést, ismeri a németalföldi hadviselést, és itt jön vissza az, hogy a patara, mint eszköz, az nála fordul majd elő. Nem beszélve arról, hogy Rudolfról tudjuk, nem csak az uralkodása idején, már előtte is nagyon vonzódik az alkímiához, és nagyon ismert Rudolfról, hogy Prágában ugye maga köré épít ki egy ilyen alkimista kört. Tehát különböző vegyi anyagokkal kísérleteznek, természetesen az aranycsinálás alapvetően a cél, de közben sok minden más anyaggal is kísérleteznek. Tehát ez az a korszak, amikor 1500-as évek végén vagyunk, majd jön Kopernikus és Galilei, tehát hogy gyakorlatilag csillagászok vannak az udvarban. Tehát ő egy ilyen körből származik, így nő fel, egymás után kapja meg azokat a tisztségeket, ami ilyenkor ahhoz kell, hogy végigjárja a végvári ranglétrát, tehát volt ő Pozsonyi Istvántól kezdve, ugye majd a fő az a Komáromi várnak a kapitánysága lesz, amikortól elindul az
az a pálya, amikor már ő a végváron egyre meghatározóbbá válik. Ugye Komárom nagyon fontos erőd Győr mellett és Esztergom, a török Esztergommal szemben. Nagyon fontos a végvári láncban, és ez egy nagyon fontos hely. Hogy miért pont a Komárom volt az, amit megkapott, ehhez a komáromi kinevezés előtt egy évvel van egy magánéleti érdekessége is. Ugye a Pálffy Miklós érdekes módon ugye az Augsburgi Birodalmi Gyűléstől kezdve mindenhova elkísérje a Rudolfot, és megismerkedik vezető körökkel, nem csak politikai, hanem gazdasági körökkel is. És ugye a név talán ismerős, a Fugger családból választ magának feleséget. Fugger Mária lesz a felesége 1583-ban, és 84-ben nevezik ki Komáromba. A Fugger család ebben az időben Európa egyik vezető, hanem a vezető gazdasági ereje voltak. Indiától kezdve mindenhova kereskedtek, a Beszterce bányai rész kimutatható a Dél-Afrika, Namíbiában zátonyra futott hajóknak a leletanyagából, a indiai fűszerkereskedelemmel kapcsolatban. Ők ugye rátették, most csúnyán mondjuk magyar szempontból rátették a kezüket a besztercei rézre, és ezzel kereskedtek, illetve hát borral, mindennel, ami Magyarországról eladható volt. Ennek megfelelően volt egy nagy igazából raktárra átépített vár, ugye a felvidéken Vöröskővára, ami érdekessége, hogy a házasság után ezt jegyajándékban megkapják az ifjú pár vöröskői uradalmat. Ezzel gyakorlatilag Pálffynak a vagyoni háttere is megalapozódik. Az addigi udvari köri mozgásából gyakorlatilag tudott gazdasági erőt is kovácsolni, ami nem csak azért fontos, mert hogy így a család egyre jobban emelkedik felfelé, hanem azért is fontos, mert az udvar nagyon jól tudja, hogy a háborút finanszírozni kell. Nagyon sokszor úgy fordul elő, hogy maga az állam mindig késésben van a fizetésekkel, ha tud egyáltalán fizetni, meg mindig hitelből fizet. Nagyon sokszor arra épít, hogy a magyar főurak, vagy más főurak anyagilag is, ugye horvátországi, stájerországi főurak anyagilag is hozzáteszik. Tehát számtalanszor előfordul az, hogy Pálffy Miklós fizeti ki a katonáinak a hópénzét ahhoz, hogy ne lázadjanak fel és ne hagyják ott. Pálffy Miklós így emelkedik fel a végvári ranglétrán is, csak hogy egy kvázi békeidőszak van még a 1580-as évek végén, de ez a béke már gyakorlatilag folyamatos apró háborúkból, csatározásokból, betörésekből áll, és egész nagy csaták vannak már az 1580-as években. 1588-ban Szikszó, vagy később az 1590-es években a horvát határvidéken egymást érik azok az összecsapások, amiből aztán kifejlődik ez a hosszú háború, vagy 15 éves háborúnak is nevezik, ami a Pálffy az egyik legfőbb hadvezér. Gyakorlatilag ekkor jön elő ez a megoldása, hogy a Németalföldön látott petárdás támadást azt megpróbálja ő is Magyarországon végrehajtani, és ugye 1597-ben a Tatai váron gyakorlatilag a patara az egy fő próbája volt annak, hogy a győri vár, tehát a fő célpont alapvetően azért a győri vár volt, hiszen 1594-ben, amikor török kézre kerül, ez beékelődött, és hát ugye közel volt Bécshez. Ugye 1597-ben, amikor Tatát sikerül visszafoglalni ezzel a patarával, gyakorlatilag még azon az őszön megpróbálkoznak Győrrel, csak felrobban a patara előbb, mint ahogy kellene, és a tűzmester meg is hal. Ugye ők egy vesztes mezőkeresztesi csata után voltak, tehát maga az 1597-es helyzet, az egy olyan helyzet volt, amikor nagy seregek támadására, hogy Győrt visszafoglalja, nem lehetett számítani, hiszen vereséget szenvedtek, óriási fiaskó volt ez az egész. Tűzmesternek, Bernsteinnek ott maradnak az ágyúi a mezőkeresztesi csatába, tehát ő is gyakorlatilag, tehát
tehát leégeti magát az udvar szemszögéből, és meg is fedik őket, hogy nem sikerült ez az ütközet, hogy személyesen is felelőssé teszik őket ebben. És Pálffynak is van egy ilyen, hogy neki igenis bizonyítania kell, hogy a háborút tovább kell folytatni, mert Pálffy levelezéséből tudjuk, hogy annak ellenére, hogy úgy nőtt fel, hogy udvari emberként nevelték, amikor visszakerült Magyarországra, onnantól kezdve abszolút a magyar érdekeket nézte, a török kiűzését nézte, és gyakorlatilag ezért tett meg minden lépést, és minden követ ezért mozgatott meg. És ezért próbálta úgy folytatni ezzel a patarával a háborút, hogy kis létszámú seregekkel, gyors rajtaütéssel bevegye azokat az erődöket, amik fontosak voltak az oszmán uralom felszámolásába, és gyakorlatilag ezzel a patarával ugye 97-ben Tatát foglalja vissza, 98-ban Győrt. Győr jelentősége annyira fontos volt, hogy ha Ausztriába jár valaki, akkor nagyon sok ilyen győri keresztnek hívják ezeket a Rabenkreutzoknak. A falvak határában még lehet őket látni, szépen ki vannak festve. Tehát a Győr visszavétele óriási fegyvertény volt, és óriási megkönnyebbülés Ausztria számára, hiszen ott voltak akkor már, ahogy fogalmazni szoktuk, az oszmánok már a Spájzban voltak Győr elfoglalásával, és az, hogy vissza sikerült foglalni, ez egy hatalmas tény volt. Meg is kapja érte a jutalmát Pálffy, tehát a csillaga az egyre jobban emelkedik. Ezt a patarát még többször megpróbálják használni, de ott már sikertelenül. Egyrészt azért, mert az oszmánok is felfigyelnek rá, és figyelmesebbek lesznek, másrészt viszont megváltozik a helyzet is. 98-99-ben még Székesfehérvár, Buda ellen is próbálkoznak többször, Pest alatt is próbálkoznak vele, de ezeknél már az elején általában van olyan, hogy egy külső várkaput még berobbantanak, de a környező várak seregei megakadályozzák, hogy az egész várat visszafoglalják, például Székesfehérvárnál. És ugye itt derül ki, hogy ez egy nem kis kaliberű petárda a Németalföldihez képest, mivel a székesfehérvári várkapunál ott hagyott patarát a oszmán védők, miután elmenekülnek a támadók, megpróbálják megnézni. Hát mint amikor ugye zsákmányolunk az ellenségtől egy fegyvert, megpróbálták megnézni a szakértők, és felrobban, és az egész várkaput felrobbantja, és nagyon sok áldozata van, és ezt a törökök is feljegyzik, hogy ez egy nagyon nagy. És a leírásokból is Győr és Tata ostromának leírásából is látszik, hogy ez egy különleges fegyver, főleg itt ebben a régióban. Most Pálffy, amikor meghal 1600-ban váratlanul, akkor ez a fegyver is eltűnik a csatamezőről, a magyarországi csatamezőről. Pálffy Miklós hőstettét és a vár visszafoglalásának eseményeit idézi fel minden évben a Tatai Patara Törökkori Történelmi Fesztivál. A 3 napon át tartó történelmi fesztivál látogatói a szórakozáson túl megismerhetik a 16. század kultúráját, mindennapi életét és hadviselését. A szervezők fontosnak tartják, hogy a gyerekek a különféle programok során játszva tanulhassanak a korszakról, ezért a magyar történelmet szó szerint kézzelfogható közelségbe hozzák számukra. Ugye pénteki napon, ugye az a fesztivál, lehet azt mondani, hogy talán 0. napja, hogy akkor a gyermekekkel foglalkoznánk elsősorban. Vállalták hagyományőrök, illetve szakemberek, hogy a gyerekeket meghívjuk erre a napra, és egy játék keretében megismertetjük velük a 16. századot. Ennek több része van. Egyrészt a hagyományőrzéshez kapcsolódó része, ahol hagyományőr táborokat ismernek, meg a gyermekek megismerik a kor fegyverzetét, a szokásait,
a végvárak életét, illetve van egy másik része, hogy az első pillanattól kezdve nagyon fontos volt, hogy a korabeli szakmákat megismertetni a gyermekekkel, és ez a mai napig is egy nagyon fontos feladata ennek a rendezvénynek, és az idézőjelbe vett magyar falut berendezve, ahol a korabeli mesterségek szinte mind megtalálhatóak. Itt a pintér, bognár, kovács, illetve hát az, ami az élelmiszer előállításával kapcsolatos, tehát a búza termesztésétől kezdve a kegyér készítéséig minden a gyakorlatba be van mutatva, illetve a gyermekek végig saját maguk játszhatnak, tanulhatják meg a régi mesterségeknek a fogásait. 6 országból képviseltetik magukat a hagyományőrök, itt Románia, Szlovénia, Csehország, Németország, Lengyelországból érkeznek hagyományőrök, és ténylegesen ott is egy magas minőségi bemutatókat tartanak. A hagyományőröknél pedig cél volt az, hogy magas minőségi hagyományőr produkciókat mutassunk be, ragaszkodva ahhoz, hogy ehhez a korhoz, illetve konkrétan Tata és környékén lezajlott csaták, illetve élete bemutatásával. Az egész rendezvénysorozatot a konkrétan itt Tatán történt események szövik át. Egy színdarabot írt Négyesi úr, és azt hagyományőrök segítségével mutatjuk be. A hagyományőrző csapatok napokra tábort vernek a vár körül. A színes sátrak és zászlók erdejében a látogatók úgy érezhetik, egy 16. századi török vagy keresztény táborban járnak. Megismerhetik a korabeli fegyvereket, puskákat, szabjákat, és megtapasztalhatják az ágyúk és tűzfegyverek erejét. A lelkes hagyományőrzők szívesen mutatják meg fegyvereik működését a kíváncsiskodó tömeg legnagyobb örömére. ...504 hagyományőr vett részt ezen a rendezvényen, 140 muskéta, 61 ágyú, tehát egy igen látványos hadi bemutatókat szerveztünk. A Patalának talán az a fő célja továbbra is, hogy játszva tanítani. Addig, amíg a lehetőségeink megvannak, addig szeretnénk kultúrában, illetve életvitelben, szokásokban, értékekben egy olyan mintát adni, ami a fiataloknak, ifjúságnak, illetve hát az itt és ide látogató közönségnek is példát ad. Természetesen ehhez azért nagy áldozatok szükségesek, családoktól, barátoktól. Ez egy olyan csapat, aki ezt végzi, aki önzetlenül tényleg a küldetés miatt van benne ebbe a rendezvénybe, és hát addig, ameddig ez a tűz ég bennem, addig folytatjuk a patarát. Egy nagyon érdekes dolog, hogy az ország minden részéről érkeznek ide gyermekcsoportok, és több történelem tanár elmondta azt, hogy azért hozzá el ide a rendezvényre őket, mert akkor egy évig le van a gond a történelem tanításról. Inkább nagyobb gondot jelent azoknak a könyveknek, illetve filmeknek a beszerzése, ami a gyerekek igényeit kielégíti, látva a tatai patarát. A hazáról is szól, a hazaszeretetről szól, a bajtársiasságról, a kitartásról,
a nemzetünkről, tehát minden olyan dolgokról, amiről ma érdemes beszélni, illetve hát a jövőben mutató elképzelések, hogy egy picivel, hát egy összefogottabb, szebb jövőben nemzetbe bízunk. A Tatai vár ma is Tata városának égköve. Falainak tövében zajlik a történelmi eseményeket felidéző fesztivál. A vár története a 15. századig nyúlik vissza. A kétszintes, 4 palotaszárnyas várat luxemburgi Zsigmond magyar király építtette. Miután Zsigmond cseh király, majd német-római császár lett, a vár fontos diplomáciai szerephez jutott. A király itt fogadta a bizánci császár, a francia király követeit és a skandináv uralkodókat is. A vár mellett még egy tavat is létrehozatott. Az Öreg tó máig Tata egyik jellegzetessége. Vizet táplálta a várárkot, és halászatra is kiváló lehetőséget biztosított. Zsigmond uralkodásának végén a vár a Rozgonyi családhoz került, akik földesúri rezidenciaként használták 1472-ig, mikor a vár Mátyás király birtokába jutott. Bonfini leírásainak köszönhetően tudjuk, hogy ekkor már aranyozott mennyezetek, nagy ebédlő helységek kerülnek kialakításra. Mátyás is megpihenni járt elsősorban Tatára, mert a budai és a visegrádi rezidenciák mellett a Tatai az egyik leggyakrabban felkeresett, amikor éppen nem háborút vív, de Bécs irányába is sokszor indult Tatáról. Birodalmának növelése érdekében folytatott lépéseit tudja támogatni, de a hadjáratokat is tudta innen vinni. 1526-ban, amikor a mohácsi csata de szerencsétlenül ér véget a magyar király számára, akkor már a török csapatok megjelennek Tata környékén. Az biztos, hogy 1543-ban Buda elfoglalását követően Tatát is teljesen földig rombolják. A török források szerint tehát komoly károkat szenved a szultáni csapatoktól. És török megjelenése után azért, mert Budát elfoglalták, egészen más funkciót kell adni ennek a tatai palotának, ennek az épületnek, és ekkor kezdődik meg a kiépítése annak a külső erődnek, ami a mai napig változatlanul látogatható. Megépül először egy kapu, amit ma a korszaknak köszönhetően törökkori átjárónak építünk, egy hasáb alaprajzú épület, dongaboltozattal, jó sötét, hogyha még vissza kell szorítani az ellenfelet, akkor ebben a kapu aljban lehessen rá lehetőség. A belső vizes árkon kívül pedig már elindul annak a bástyarendszernek a kiépítése, ami már a tűzfegyverekkel szembeni védelmet tudja adni, és talán az egyik legfontosabb eleme ennek a védelmi rendszernek a külső vizes árok, ami Tatán szintén a mai napig látogatható. A vár új védelmi rendszere azonban nem bizonyult elegendőnek. A gondos előkészületek dacára 1558-ban Tata elesett. Egészen 1566-ig török kézen is maradt, míg nem Turi György megostromolta és visszafoglalta. Ezután a Habsburg kormányzat a tatai vár további megerősítése mellett döntött. Ebben az időszakban épültek a kor fejlett haditechnikáját alkalmazó olasz bástyák, a várkapitányok után elnevezett Ferrandó és Rosenberg bástyák. Az ágyúállásokat lejjebb alakították ki, ennek köszönhetően tüzérségi eszközökkel is jobban védhetővé vált az erősség. A 15 éves háború előtt készült el a törökkori átjáró, illetve a kecskebástya is. Ugyanebben az időszakban épülnek ki a kazamaták is, amik ágyúteremként erősítik a várnak a védelmét. Fontos talán kiemelni azt, hogy a leggyengébb pontja ennek a várnak a Ferrandó bástya. Jól láthatóan haránt irányú falakkal is próbálták megerősíteni, tehát merőlegesen a főfalra kis falszakaszokat húztak föl, hogy még jobban ellenálljon a tüzérségi támadásnak, hiszen ebbe az irányba található egy domb, ahonnan, ahogy korban mondták, lehet falat törni, és ennek a bástyának a szétlövését követően lehetett aztán a várat elfoglalni. 1683-ban a Bécs ellen induló szultáni sereg Tatát is elérte. Mikor a védők a hatalmas túlerő ellen feladták a várat, a törökök felgyújtották.
Később, a törökök kiűzése után többször gazdát cserélt a vár, míg nem 1727-ben az Eszterházy család birtokába került. A ma látható formáját a vár 1815-re nyeri el. Abban az időben egy törökkori metszetnek köszönhetően szerették volna Mátyás király várát restaurálni, de Hufnagel-féle metszetet érdemes megszemlélni, ott egy nagy torony látszik, de ennek a várnak nem volt akkora tornya, és ekkor 1815-re építették meg a toronynak az utolsó szintjét is, hogy hát úgy nagyjából a metszethez hasonló nagyságot tudja elérni, és így kvázi restaurálták Mátyásnak a várát. És 1896-ra a millennium ünnepére dönt úgy a család, hogy a homlokzatot, ami egy egyszerű folyosónak a beboltozásából alakult ki, azt egy historizáló módon méltóvá teszik arra a millennium ünnepségére, hogy Mátyás váraként kiemeljék, és azt a ma ismert homlokzatot ekkor nyeri el az épület, és azóta is gyakorlatilag változatlanul várja a látogatókat. A Tatai vár épülete jelenleg a Kuni Domokos Múzeumnak ad otthont. A vár történetéhez köthető kiállítások mellett képzőművészeti, régészeti és természettudományi kiállítások is helyet kapnak az intézményben. Ahol most beszélgetünk, ez egykor egy folyosója volt a középkori palotának, az Eszterházyak átépítését követően vált a lovagteremmé, egy zárt helyszíné. Itt állítunk emléket annak a reneszánsz időszaknak, ami a várban a Patarához a legközelebb áll. Talán még az az érdekes, hogy a Tata területén nem kerültek elő római kori emlékek, de a múzeumban nagyon sok római emlék látható, és ezek között van olyan, ami a vár ásatása során is előkerült. Ez meg utal arra, hogy Mátyás király szenvedélyes humanistaként gyűjti az antikvitáshoz kötődő emlékeket a közeli Brigécióból, Komárom területéről, és hát ezt a hagyományt a múzeum is folytatja. Ennek köszönhetően egy rekonstruált római szoba is látható a teljes pompájában, festésében. A Tatai vár hidat képezve az időn át köti össze a jelent és a középkort. Mozgalmas múltja számos csatát rejt, melynek a legérdekesebbike egy szokatlan fegyver, a patara történetéhez kapcsolódik. Tatai patara a török háborúknak egy sajátos és nagy korszakát fogja át. Ugye ez a 15 éves háború időszaka 1593-ba kezdődik, és egészen 1606-ig tart. A nagy keresztény összefogás az a 15 éves háború időszak alatt történik, ugye a török kiűzése érdekében. És akkor itt Magyarországon egy kis európai háború játszódik le. Ugye hát ebben az időszakban, itt a 16. század végén zajlik Németalföldön a szabadságharc. Ott a Habsburgok, ugye a spanyol seregbe kiváló tábornokok nevelődnek ki. Köztük például Bászta tábornok, aki aztán utána az erdélyi hadműveletekben ugye játszik elég hírhedt szerepet, de egyébként ő egy kiváló katonai vezető volt. Ugye megjelenik itt a magyarországi hadszintén Mansfeld Károly, aki majd Pálffyvel együtt harcol Esztergomnál, és ugye maga Pálffy is kinevelődik, ugye, aki 1552-ben született ugyanakkor, amikor a Habsburg Rudolf császár is ugye, és együtt nevelkednek. Tehát ő egy olyan főúr volt, aki mondhatjuk azt nyugodtan, hogy az udvarban szinte királyi nevelést kapott, meg műveltséget. Tehát kiváló emberek vannak itt a magyarországi hadszinten, de itt van Nádasdy például, aki szintén kiváló hadvezér, tehát egy nagyon nívós vezetői állomány van. És ugye a seregekben pedig azok a tapasztalt nyugati zsoldosok vannak, akik a németalföldi szabadságharcban részt vettek, akik
német földön szereztek gyakorlatot és bejárták Európát, de itt vannak a spanyolok, Magyarország területén, ugye hát a Németalföldön a vallonok, akiket rendszeresen kiemelnek. Tehát rengeteg nemzet van itt, kozákok vannak, itt ugye keletről, lengyelek, csehek, aztán hát a németek természetesen, olaszok. Sőt, ugye a maga a művelődés szempontjából is egy nagyon fontos időszak, például Esztergom 1595-ös ostrománál ott jár Monteverdi, ugye ebben az időszakban alkot Balassi Bálint, aki aztán 1594-ben Esztergomnál esik el. Tehát a műveltség szempontjából is ez egy rendkívül pezsgő időszak itt akkor Magyarországon, ahhoz képest, hogy háború zajlik, miért Hatai Patara. Maga a petárdáról van itt szó, ami egy lőporos fegyver volt. És nem tagadható, hogy valóban a lőpor már a 14. században megjelenik itt Európában, kezdik használni, kezdetben hogy ezek a lőporos puskák, tehát ezek a tűzcsövek, amiket használnak a harcmezőn, nagyokat durrannak, kilőnek valami golyót. Már az ágyuk megjelennek, ugye 1453-ban ott vannak Konstantinápoly ostromán, hogy ezzel sikerül a falakat lerombolni. Tehát kétségtelen tény, hogy a 15. században már általánosan használják a lőporos fegyvereket, de amiért nekünk kimondottan érdekes, és itt a bemutatón, például a harcászati bemutatón, a hagyományőrző bemutatón igen nagy szerepet kap a lőpor. Tehát végig az egész bemutató ugye durrogással telik el, ahol lőnek az ágyuk, meg a puskások, minden. De ez nem egy öncélú dolog, hanem arra próbálja fölhívni a figyelmet, hogy a 15 éves háború időszaka, tehát a 16. századnak a vége, az időszak, amikor a lőporos fegyvereknek a használatára kialakul a rendszer. Tehát nem csak egyes harcosok mennek és akkor durrogatnak, vagy mint a Mohácsi síkon 1520, hogy a janicsák felállnak egy sorba és akkor lövik a sortüzeket, de állóhelyből, hanem ez az az időszak, amikor már a keresztény gyalogság karakolírozik, tehát úgy van megoldva a töltés és a lövésnek az üteme, hogy folyamatos a tűz az ellenségre. Az ágyuk elérnek egy olyan fejlettséget, hogy a mezei csatárban viszonylag nagy biztonsággal, pontossággal lehet használni. A lőporok ott vannak, a lőpor használata ugye a várostromoknál, az ostromágyukban, de ott van a petárdában és akár az aknákban, ugye, amit a falak alá ásnak és fölrobbantják. Tehát, hogy itt a 15 éves háború időszaka az, amikor gyakorlatilag a harcnak a 60-70%-át azt már a kémiai energia fedi le. Ez egy óriási ugrás. A korábbi korokhoz képest, ugye a középkorban alapvetően az izomenergia volt, az izom volt, ami az ellenség megsemmisítésének az energiát adta, megsemmisítéshez az energiát. Ugye ott is az első időszak még az a ókor, igazából a középkorról beszélve ugye a gyalogos, az egyes embernek az izomereje, aztán utána ugye ehhez adódik hozzá, amikor lovat használják, hogy a lónak az izomereje, de egy óriási nagy energiaugrás lesz az, amikor a kémiai energia megjelenik. Így ezt láthatjuk egyébként magában a világ fejlődésében is, hogy milyen sokat jelent az, amikor majd az a kémiai energia már motorokat tud hajtani. És ugye ugyanilyen hatalmas ugrás lesz a villamosságnak a megjelenés. Tehát a hadművészet fejlődése az mindig szorosan együtt jár a gazdaság fejlődésével. Ugye egyre hatékonyabb eszközöket dolgozzanak ki az ellenség elpusztítására. Na és itt ez a 16. század vége, ugye ez a hadügyi forradalom időszaka, amikor a kémiai energia egyre nagyobb mértékben átveszi a hadszíntereket, de a kémiai energia hátterében azért egy jelentős infrastruktúra is van, meg ipar van. Hiszen a lőport elő kell állítani, a puskákat elő kell állítani hozzá, ólomgolyókat kell önteni, ahhoz ólomra van szükség, salétonra van szükség, kénre van szükség. Tehát kialakul a lőpor ellátásnak az ipara. Ugye korábban ilyen kötegekbe vitték a nyílvesszőket a távolható fegyverekhez, ebben az időszakban a mázsaszán szállítják a lőport. Tehát, hogy egy vár készleteibe több tonna lőport tárolnak, mert annyi kell egy ostrom végigéléséhez. Tehát nagyon nagy mértékben ott van a kémiai energia, és a hadseregnél pedig kidolgozzák azokat a módszereket, hogy hogyan lehet ezt minél hatékonyabban alkalmazni. Ugye a tüzérség,
alkalmas legyen arra, hogy a mezei ütközetekben hatékonyan harcoljon. Kialakulnak a különböző ágyúfajták. Ugye egészen a kis sólyomágyúktól, ekkora kis 4-5 centis golyókat kilövő kis sólyomágyúktól egészen a nagy űrméretű zarbuzánikig, amik a törököknél, vagy akár itt a keresztény oldalon a sípos vagy a dobos ágyúkig, amik meg már egész nagy űrméretű kaliberű ágyúk. Mindennek meg lesz a maga haszna. Természetesen persze a lőpor kezelését azt a tűzmesterek hajtják végre. Mint manapság mondjuk, mint egy atomtudós körülbelül a maga korában olyan volt egy tűzmester, aki értett ahhoz, hogy az ő tudása ugye ott kezdődött, hogy tudott lőport keverni, a különböző arányokat meg tudta határozni, miből mennyi kell. Utána annak a technológiáját tudta, hogy abból hogyan lehet lőport előállítani. A lőport egyébként nem csak a csatákban használták, hanem nagyon nagy szerepe volt a békeidőszakban, a különböző fesztiválokon, ünnepségeken, a tűzijáték kilövése. Tehát egy igazi tűzmester az békében, háborúban mindig foglalkoztatták. Maga korában ezek a tüzérek, mondhatni azt, akik a tűzzel, tűzeszközökkel tudtak dolgozni, azok ugyanolyan mesteremberek voltak, mérnökök voltak, akiket alkalmaztak. De ugye megmaradt a harcosok kezében továbbra is a hideg fegyver. Tehát a közelharcot azzal vívták. De a közelharcban is ugye volt egy vita arról, hogy a spanyol, nyugati típusú egyenes kardok, ugye törkardok a hatékonyabbak, amit könnyebb volt forgatni, ami mögött ki lehetett alakítani egy olyan kardforgatási iskolát, aminek ugye az örökösei most az olimpiai sportágakban, a törvívó például, különböző mozdulatok, ugye az Zorro filmekből ismert lehet ez, vagy a Kelet-Európában a lovas harcos jobban, sokkal hatékonyabban, jobban idomuló szabja vívás. Ugye a szabjával az ellenségen hosszú hasított sebeket lehet ejteni, ami harcképtelenné teszi, de nem biztos, hogy megöli. Sőt, viszonylag ritkán öli meg. Hát a törökök ebből a szempontból félelmetesek voltak, mert ők arra gyakoroltak a spáhikján elsősorban, hogy a nyakát találják el az ellenfélnek, tehát szabjával. Hát egy lefejezés, vagy egy nyakátvágás az valószínűleg általában halálos volt. A testet ért hasított sebek, azok inkább csak izmokat vágtak át, azt inkább kikapcsolta. Tehát ott nagyobb volt a túlélési esélye a megsebzett ellenségnek. A törkardoknál ott nehéz volt egy szúrást bevinni, főleg, hogy a páncélt hordotta a célpont. Ellenben, ha sikerült átszúrni valamilyen létfontosságú szervet, az azonnali halált okozott. De ezt lovas harcban viszonylag nehezebb volt alkalmazni, hiszen mozog folyamatosan lovag, és akkor ott azért nehéz megfelelően szúrni. Tehát van egy ilyen vita, hogy melyik a jobb. Az egyenes kard, a törkard vagy a szabja. Akkor ott van, ugye megjelenik főleg itt az európai hadszintéren, vagy itt a kelet-európai hadszintéren kap egy új fajta jelentést a pika. A pikát a zsoldos gyalogság a nyugat-európai harcokban a páncélos lovasság ellen alkalmazza. Tehát, hogy előre szegezték ugye ezt a hosszú 4-6 méter hosszú láncsát acélheggyel, és ugye ennek a hosszúságnak köszönhetően, hogyha ezek tömbbe fölálltak, akkor még a negyedik sornak a láncsahegye is a frontvonal elé nyúlt, tehát egy ilyen, mint egy sündisztónak a tüskéjű meredeztek előre a pikák. Ez képes volt megállítani a nehéz lovasságot is. Bár ezek a páncélozott lovasok azért képesek volt, hogy feltörni, hogyha a tüzérséggel együttműködtek, akkor nagyobb volt az esély, kezd kialakulni az összfegyvernemi harc. De itt a kelet-európai harcokban, mivel a török lovasság az nem annyira páncélozott, mint mondjuk nyugat-európai, megint újabb lendületet kap a pikának az alkalmazása, hiszen a pikákkal sikerül távol tartani a spáhikat. Csak hát ugye ezek a nyugati zsoldosok, ezek megfelelő ellátást igényelnek. Így ezt ki kell őket fizetni. Másik az, hogy fegyelmezettek voltak, meg jól képzettek. Másik az, hogy megfelelő körülményeket kell nekik az élelmezésben, ivásban megteremteni. Hát ugye nem vizet ittak ekkor a katonák, hanem volt például. De azért, hogy mert a felszíni vizek a nagy része az fertőzött volt. Tehát a bor meg az általában sterilnek számított alacsony alkoholtartalmánál. Tehát lényeg az, hogy ha ilyen zsoldosokat fogadott föl valaki, ahhoz pénz kell. Nem véletlenül mondhatjuk, hogy aztán utána később, ugye a 17. század közepén, hogy a háborúhoz 3 dolog, nem pénz. Ugye a zsoldost meg kell fizetni. Zrínyi ezen szemben ugye azt mondja, hogy nem kell
nem a pénz a fontos, hanem a jó katona. Mert ő meg állandó szolgálatra fogad fel helyi harcosokat, akik között nem mindenki igazán képzett. Akár lovaglás-tudásban, vagy a kardforgatásban, tehát meg a pénzben. Minden esetre ezzel a zsoldos dologgal megint megy ugye a polényebb, vagy időszak, hogy zsoldos sereg a jobb, vagy a helyiekből kell toborozni milíciát. Nagyon fontos dolog az, hogy amit itt bemutatunk, amit megjelenik, a 15 éves háború, az tényleg egy nagy fordulóponta, nem csak a török háború korában, hanem az egész európai hadművészetben. Hát az a 300-400 hagyományőr, aki itt bemutatja ezeket a mozdulatokat, ezeket a taktikai elemeket, ezeket az összecsapásokat, ott ők nagyon fegyelmezetten, de ennek a korszaknak állítanak emléket. És ugye még az érdekessége, hogy gyakorlatilag itt két világ találkozik egymással. A nyugati világ és a keleti világ. Tehát ez egy nagyon érdekes időszak. Pálffy Miklós és a patara története felkeltette Hrubos Takács Róbert hadtörténész érdeklődését. Barátja, Négyesi Lajos biztatására nekilátott, hogy regényformába öntse a magyar történelem e kalandos epizódját. Így született a Tatai Patara című lenyűgöző, közel 500 oldalas, izgalmas regény. 2015 őszén én neki is kezdtem, átolvastam rengeteg mindent, aztán ugye ilyenkor a történész, hadtörténész benne van az emberben, nem csak tehát nem mint író, nem csak mint író, mint hadtörténész a mélységig lemenni valamiért. Tehát, hogy így gyakorlatilag minden anyagot én még hozzátettem, amikor kaptam még plusz anyagokat, és egy olyan anyagmennyiség, tehát egy bázis alakult ki az ember fejébe az egész történetről, ami egy könyvhöz már tényleg elegendő volt. Karácsonyi időszakban meg kimentünk Vöröskőre, és azt is megnéztük, meg egy-két helyre még elmentünk, és akkor elkezdtem írni a többi fejezetet, és gyakorlatilag úgy márciusra kész volt nagyjából a kézirat, ami először egy pár oldalnak indult, aztán utána lett belőle egy 490 oldalas nagyregény. Olyan formában van ágyazva, hogy az ember nem azzal, legalábbis azt mondják az olvasók, hogy nem azzal foglalkozik, hogy történelemkönyvet olvas, hanem maga a kalandregény beleviszi egy történelemkönyvbe. Párhuzamosan zajlik egy modern nyomozás, és párhuzamosan zajlik Pálffy Miklósnak az élete. Onnan kezdünk a történetbe, hogy Pálffy rejtélyes körülmények között meghal. Itt is felmerül egy kérdés, hogy miért halt meg pont akkor és pont úgy Pálffy. Erre is ad egy érdekes választ majd a könyv, tehát már eleve egy olyan izgalmas helyzettel kezdődik, és majd utána visszaváltunk abba, amikor ő elkezd felemelkedni az udvarból, megismerkedik Fugger Máriával, végigjárja azt a ranglétrát a végvidéken, amit ahhoz kell, hogy a 15 éves háborúban már meghatározó hadvezér legyen, és menet közben ő folyamatosan azon dolgozik, különböző információk jönnek be számára, hogy lehetne itt egy új fegyverrel nagyon sokat tenni azért, hogy a különböző várakat ne hosszú ostrommal és nagy vérvesztességgel foglalják el, hanem gyorsan és hatékonyan, és ebben a patara, mint találmány, ennek a kialakításában Pálffy nagyon nagy szerepet játszik a könyvben. Tehát az, hogy ő jön rá, a cselekmény végigmegy, a prágai udvarban játszódik, ott is vannak izgalmas helyzetek, amikor gyakorlatilag egymás után szed össze olyan információkat, illetve olyan technikai tudásokat, amit majd összerak egy olyan dologgá, amiből a maga a patara fejlődik ki, mint egy különleges fegyver. Tehát maga a történelmi szál az így megy végig, és maga tehát a csúcspontja a könyvnek az a természetesen nem lehet más, mint a tatai ostrom. Mindent, amit erről a korszakról lehetett tudni, az
úgy beleírtunk a könyvbe, és figyeltünk rá, hogy az teljesen hiteles legyen akár a fegyverzettől, akár a történelmi eseményekig, akár a különböző kémiai dolgokig. Tehát mindent összeraktunk ahhoz, és nagyon odafigyeltünk, tehát többen néztük át közben újra meg újra, hogy ez annyira hiteles legyen, hogyha valaki elolvassa, akkor ez ne csak egy regény legyen, ami a fantázia szülelménye, hanem egy hiteles történelmi dokumentum is tulajdonképpen, ami tényleg bemutatja azt, hogy hogyan is születhetett a patara. Igaz, hogy egy feltevésen alapul, de valószínű, tehát próbáltunk minél közelebb kerülni ahhoz a megoldáshoz, ami lehetett ez a történet, és mivel több hadtörténész is bábáskodott közben, és nagyon sokan átnézték, nagyon nagy nevű történészek szóltak bele a törökkori részeknél is, olyan szaktanácsadóknak is átküldtünk, akik tényleg ennek a korszaknak a legjobbjai. Modern fejezetekben a történész régész pedig egy olyan izgalmas nyomozással vezeti végig a patara előkerülő darabjai alapján a patara történetét, ami szintén izgalmassá teszi. Különleges fegyver volt a korban is. A leírás alapján ugye mind a tatai ostromnál, mind a győri ostromnál előfordul az a kifejezés, hogy a patara az óriási robbanást okoz. Ugye a tatai ostromnál a külső várkaput berepíti a belső várkapuba, ami nem annyira szokványos, illetve a győri ostromnál is van egy leírás, ami szerint egy olyan nagyjából 200 métert repítette be a hatalmas vasalt kaput, fehérvári kapunak az egyik szárnyát, a másik szárnyát meg ripityára robbantja. Tehát, hogy óriási energia van ebbe, és hogy ez valami különleges. És ugye mi abból indultunk ki, hogy egyrészt ott a prágai alkimista műhelyekben járhatott Pálffy, mint udvari ember, másrészt a fúgereknek is minden technika a kezükben volt, és ugye Pálffy Miklósnak Fugger Mária volt a felesége, és gyakorlatilag így szőtünk egy olyan szálat, ami egy elég izgalmas történetet hozott ki, és van egy felvetés, hogy Pálffy mennyiben megelőzte a korát ezzel a technikával. Ezt az olvasó eldönti, hogy elhiszi-e vagy nem, meg úgymond bizonyítékunk nincs rá, de ez egy nagyon jó elmélet. Ami érdekesség még ebben, hogy ugye szerelmi szál is kellett a történetbe természetesen, és nagyon adott volt a dolog, hiszen nem kellett nagyon beleírni, mert tudjuk azt, hogy Pálffy Miklósnak és Fugger Máriának, bár elég nagy korkülönbség volt köztük, a házasság a szerelmi házasság volt. Tehát erre minden bizonyíték adott. Nem csak az, hogy Fugger Mária nem ment férjhez a férje halála után, pedig nagyon fiatal volt, levelezésük is bizonyítja, de van még egy olyan, ami érdekes ilyen szempontból, hogy Pálffynak a sírját megfaragtatja Fugger Mária, és mivel nem tetszik az első, ezért ma Pálffynak 2 sírja van, 2 domboldmű van, mind a 2 Pozsonyban található, az egyik ugye a Szent Márton dómban, a másik meg a Ferencesek templomában, mert hogy egy szebbet szeretett volna a Fugger Mária állítani Pálffy Miklósnak. A könyvről azt tudni kell, hogy tulajdonképpen mindenkinek a szíve van benne. Tehát ez a könyv úgy született meg, hogy gyakorlatilag ugyan voltak ígéretek, hogy megvalósuljon, meg majd támogatást kapunk, de alapvetően mindenki a saját szívét, lelkét adta bele, és ha nincs a zombori műsék, a rendezvényszervezők, akkor nem kerül kiadásra. Ha nincs a Négyesi Lajos, aki felveti ezt az egész történetet, akkor nem kezdődik el az egésznek a megírása. Ha én nem látok benne egy olyan dolgot, ami a szívem csücske, akkor valószínűleg nem ilyennek születik meg a könyv. Tehát gyakorlatilag mindenki beletette, aki dolgozott benne, a szívét, lelkét, és szerintem ez a könyvben is átjön. Tehát amikor kritikákat, ugye 2016-os megjelenés óta olvasott az ember róla kritikákat, tehát ez a kritikákat olvassa is az ember, ha vannak is, mert azért gyorsan született ez a könyv, azért vannak vele problémák, apró problémák, ahogy szoktuk mondani,
de mindig, még akik ezt észreveszik, ezeket a problémákat, azok is azt mondják, hogy de azért ez jó. Ebben a háborús időszakban történik Tata visszafoglalása, ugye petárdával, Pálffy részéről, ami kicsit olyan sablonosan hangzik talán a látogatók számára itt a tatai patanán, hogy hát jó, hogy robbanótöltettel berobbantotta a kaput és elfoglalta a várat, de ugye maga korában a petárda az körülbelül olyan novum volt a fegyver használat szempontjából, mint ilyen harci eszközként manapság a drónok. Ugye a petárdát abban a formában, ahogy Pálffy használja, abban a formában Németalföldön fejlesztik ki. Tehát egy bronz öntvény, egy mozsár alakú bronz öntvényt töltenek meg szabott mennyiségű, tehát az öntvény falvastagságához viszonyított mennyiségű lőporral. Utána ezt az egészet lefolytják ugye egy falappal, akkor megvasalt alapra helyezik, hogy ezt föl lehessen akasztani a várfalra, vagyis a kapura, de akár falra is rá lehet rakni, akkor cölöprobbantó petárdák vannak, láncrobbantó petárdák, tehát ezek ilyen formázott, irányított robbanó erejű töltetek, aminek egy egész kis tudománya fejlődik ki Németalföldön. Egyébként ami az érdekessége, hogy korábban magyar területen van egy mellékága a petárdának, ez amit sok forrásban faágyúnak neveznek, az meg nagy valószínűséggel a lőporos hordóból alakul ki, ugye, amit a kapukra fölakasztanak, időnként így berobbantani a meglepetésszerűen, és akkor ott megfigyelik azt, hogy az abroncsokkal vasalt hordónak a fenék lemeze, ha az van befordítva a kapu felé, akkor azt kilövi a maga robbanótöltet, és az nagyobb ütőerővel rendelkezik. És ugye akkor terjed el az, hogy már nem kis hordóból csinálják, hanem egy ilyen kemény fa rönköt vájnak ki, ilyen fa mozsarat csinálnak gyakorlatilag, és akkor abba töltik arra, és ilyen embertelen kapja ezt a faágyú nevet, hiszen kilövi azt a fenéklapot, ami bezúzza magát azt a részt. Csak ugye az a baj a faágyúval, hogy annak korlátozott a nyomástűrő képessége. És ugye ezért lesz egy óriási nagy újítás, ami egyébként magát öltetőnek látszana, hogy ezt bronzból öntik ki, jó minőségű bronzból. És akkor ezt hozzák magyar teret, és akkor kiderül, hogy már ilyen nagy vasalt kapukat be lehet vele zúzni, mint akár a Tatai várnak a kapuja. És akkor Pálffy ebben meglátja a lehetőséget. Ugye érdekes az, hogy pont Tatánál próbálják ki, hiszen Tata az sokszor cserélt gazdát. Ugye 1594-ben a törökök elfoglalják Tatavárát, akkor foglalják el Győrt is, Pannonhalmát, aztán Pápát, tehát több Tihanyvárát, tehát több várat feladnak akkor ugye Színán nagyvezírrel szemben a védők. És ugye 94-ben azzal, hogy elveszik Tata, azzal gyakorlatilag zavartalanná válik a törökök szempontjából a Buda és Győr között az összeköttetés. Buda, Zsámbék, Tata, Győr. De Komárom keresztény kézen marad, ugye? A komáromi kapitány az Pálffy. Plusz ugye Pálffy birtokolja ekkor, vagy hát ő a kapitánya Esztergomnak is, amit 95-ben foglalnak el. Tehát itt a Duna mellett gyakorlatilag van egy ilyen benyúlása a török hódoltsági területre, Esztergom és Komárom között, aztán felé Érsekújvár, tehát van egy ilyen folyosó gyakorlatilag, mint egy ilyen tüske nyúlik be Buda felé, míg a törökök ugye ezt az egészet meg tudják szépen kerülni itt délen. Tehát, hogyha sikerül elfoglalni, visszafoglalni Tatát, akkor gyakorlatilag elvágják ezt az utánpótlási útvonalat a keresztények. Tehát itt ebben az időszakban Tatának alapvetően stratégiai fontossága van.
De hogy hogyan lehet Tatát visszafoglalni? Tata ostromainak a jelentős részében rendes ostromot vívnak. Tehát ide jön egy legalább 10-szer nagyobb sereg, a védőknél 10-16-szor nagyobb sereg, tehát az több tízezer katonát jelent, letáboroznak, megszervezik a logisztikájukat, és ágyukat állítanak föl, és elkezdik törni a falakat. Ugye Tatának a legnagyobb hátránya az, hogy a nyugati oldalon ugye egy olyan magaslat van, ahonnan be lehet lőni a nyugati bástyáját a várnak. Tehát kvázi majdnem be lehet látni a várba. Ugye azért ebben a bástyában itt kazamatákat alakítanak ki a lövegek számára, tehát fedett lövegállásokat. De az, hogy tüzérségi tűzzel, és aztán utána létrásrohamokkal elfoglalják a várat, ez több hetes ostromot jelent, ha csak nem elég jelentős az erőfölé. És ugye ehhez képest a Pálffy meglátja azt a lehetőséget, hogyha berobbantja meglepetésszerűen a kaput, akkor egy gyors támadással birtokba veheti magát a várat, ágyuk nélkül. És ugye 1597. május 22-én úgy indul el, hogy nem hoz ágyukat, hanem csak lovasság jön Komáromból, gyalogosok, és ugye Esztergomból hajdukat hoznak föl. És aztán rejtve Almás környékén gyülekezik ugye ez a csapat. Ugye 22-én akkor, hát igazából 21-en már elindulnak, ugye 21-én rossz idő van. Mire beérkeznek a hajduk éjszaka Esztergomból, ugye hajóról ki kell nekik szállni, aztán ott futnak végig itt a Duna mellett vezető országúton, aztán a hajókat húzzák az evezősök, ugye árral szembe, tehát ez egy elég mozgalmas egy éjszaka lehetett. Lényeg az, hogy mire beérkeznek, addigra már hajnalodik Almás térségébe, és akkor azt mondja Pálffy, hogy akkor most éjszaka már nem indulok el, ez mindenképpen egy éjszakai rajtütés lett volna, és akkor ugye 22-ét egész napot ott a környező erdőkbe elrejtőzve törtik. Kiküldenek mindenfelé felderítőket, biztosítókat, hogy meg ne lepjék őket a törökök, és akkor jön ugye 22-én éjszaka, amikor megindulnak. 1597. május 23-án Pálffy gróf parancsnoksága alatt 160 muskétás, 50 lövész, 50 ballon és spanyol zsoldos, 100 magyar lovas és 500 hajdú vonult a tatai vár alá. A sereg magabiztos volt, hisz magukkal hozták a korszak egyik csúcsfegyverét, a robbanó petárdát, amit patarának hívtak. És akkor már ugye viszik magukkal a petárdát. Tehát eleve az, hogy a petárdát abban az időszakban ilyen titkos fegyverként kezelték, tehát azt egy ilyen leponyvázott szekéren hozták, csak a benfentesek férhettek hozzá. Itt ugye Bernstein az a tűzmester, aki egy németalföldi tűzmester, aki kezeli magát a petárdát. És ugye ez egy nehéz bronz öntény, amit hát azért ilyen vasalt szekereken visznek magukkal, de így is azért egy olyan szekér formációt alakítanak ki, ami könnyen mozog, de viszonylag nagy méretű. Azért, hogy legyen egy ellensúlya a szekérnek, tehát hogy rárakják ugye a legvégére, hogy azt tolják majd ugye a kapuhoz, de hogy nehogy megbillentse magát a szekeret, tehát azért hosszú a szekér, és ugye le van súlyozva. És ugye mozognak szépen 22-én Tata felé, ugye előre küldik a Pálffynak a jó emberét, aki tud ugye Rácz Illést, aki tud beszélni törökül, és ugye fölmennek a várhídjára, és ott az őrséggel szóba elegyednek, és ugye mondják, hogy hát élelmiszert szállítanak Győrbe, és hogy hát engedjék, hogy hadd éjszakázzanak itt. Az egyik hajdú, Rácz Illés 2 bajtársával töröknek álcázta magát, és a várkapuhoz tolták a patarát rejtő szekeret. Rövid alkudozás után elérték, hogy az őrség megengedje az éjszakai táborozást a várkapu tövében. Mikor a magyarok begyújtották a patarát, a kaput váratlanul hatalmas erejű robbanás szakította be. És ugye hát a török meg nem akar nagyon belemenni abba, hogy a szekeret is föltolják, nem maradjanak ott lenni, és akkor hát kezdenek úgy veszekedni, amikor tolják fel a szekeret, hogy hát miért tolják ide a szekerüket, de hogy akkor neki tolják a várkapunak, az már kezd gyanús lenni ugye a töröknek. És amikor begyújtják, akkor hát azért annak van a lángja is, meg valami észrevesznek belőle, és hátrahúzódnak, és egy berobban a kapu. Ugye egészen a második kaput is szétveti. Ugye ez a robbantás, ez itt lent volt a
törökkori átjárónál, ahol az emléktábla is van, ugye ezt meg lehet találni most is. A külső oldalon egyébként a vár külső falán látszik még a falazása is, ahogy le van falazva, hogy ez az átjáró. Tehát ez a törökkori átjáró ugye azt jelenti, hogy ez egy folyosó, aminek volt egy külső tölgy kapuja, és volt egy belső kapuja is ennek a folyosónak. És ugye előtte volt az első kapu előtt a csapóhíd, felvonóhíd. Valószínűleg a felvonóhidat nem húzták fel a törökök éjszakára, de így is egy komoly robbanás volt. Robbanó előtt jelent az, hogy a külső vasalt tölgy ajtót, vagy kaput, ami körülbelül egy 8 cm vastag volt legalább vasalással, az teljesen beszakítja a petárda, és a belső is ugye bedobja azért magát a kapuszárnyat, és a belső oldalon ott megint van egy ilyen körülbelül 8 cm vastag tölgy pallóból készült kapu, amit szintén átszakít. És akkor utána ugye a rohamcsoport szépen jön előre létrákkal. Korábban azt gondoltak, hogy a létrákat azért hozzák, hogy át tudják hidalni a külső felvonókapunak a hézagát, de valószínűleg nem azért, hanem azért hozzák, mert a várnak volt egy belső vára. Tehát ahol most itt vagyunk a múzeum épületben, ugye a palotai épület, ez volt abban az időszakban a belső vár, és ezt szintén árok vette körül. És ennek biztos, hogy fölhúzták a hídját, vagy bezárták a kapuját éjszakára. A magyar hajdúk a vallon alabárdosokkal benyomultak a várba. Az alabárdosok és a hajdúk muskétások fedezete alatt rohanták meg az ellenséget. A török védőket meglepte a támadás váratlansága, és rémülten menekülni kezdtek. És ugye a törökök a robbanás után ugye sokan maradnak a külső várba, de aki magához tér, egy része beleugrik a tóba, van, aki kitöri a nyakát, a többiek pedig behúzódnak a belső várba, ide a kastélyba, és így bezárkóznak. És hát közben ugye Pálffy hadai blokkírozzák az utakat, hogy nehogy török felmentő csapatok jöjjenek be. De mondhatjuk azt, hogy a 23-án délelőtt, vagy hát a reggeli órákban, hát csak félig meddig sikerült ez a rajtütés, mert sikerült berobbantani a külső várnak a kapuját, de a belső várba bezárkóztak a törökök, és ott védekeztek. A magyarok folyamatos támadásai visszaszorították a rémült törököket a várfalakra, de a hajdúk tovább támadták őket. És ugye próbálkoznak létrával bejutni, hát így itt a nyugati oldalon egy eleve létrával másztak fel a hajduk egy része, egy hajduk csapatának egy része, tehát oldalba támadta onnan a törököket, és akkor alkudoznak a törökök nem akarják megadni magukat, mert reménykednek abban, hogy a nagy durranásra, meg a lövöldözés az elhallatszik Zsámbékig, és akkor lehet, hogy riasztják a török őrséget, és akkor beérkezhetnek felmentő erők. Az első roham után Pálffy ajánlatot tett az agának. Életben hagyják őt és katonáit, ha átadja a várat és a hadifelszerelést. Az aga visszautasította az ajánlatot, mivel felmentősereg érkezésében reménykedett. Úgyhogy folyik tovább a ostromlás, és amikor Pálffynek aztán eszébe jut az, hogy hát nem hoztak ágyút, de hát a várban van egy rakás, de legalább egy tucat ágyú a falakon. És akkor lehozottja a falakról az ágyukat, és azzal kezdik el lövetni a falat, tehát akkor úgy megrettennek a törökök, itt valószínűleg a kastély és a palotát, azt valószínűleg szét fogják lőni, azért nem olyan vastagok a falai, hogy ellenálljanak az ágyúnak. Az itt a várfalaknál ilyen méter vastag kő, belül meg földön megtámasztott falakról kell gondolkodni, tehát ez a belső vár, ez viszonylag magas és vékony falakkal rendelkezik. Tehát akkor kicsit úgy megroppan a törököknek az akarat, és ugye megindul a létrás roham, és annak már nem tudnak ellenállni, tehát elfoglalják Pálffyék a belső várat. A sikertelen tárgyalás után folytatódott a harc. A magyaroknak sietniük kellett, mivel kezdett egyre veszélyesebbé válni számukra az ostrom. Gyorsan be kellett venniük a várat, mielőtt a törökök erősítést kapnak a közeli megszállt városokból. Az ágyúk és a muskétások tüzet nyitottak,
miközben a hajdúk újból létrás rohamra indultak a várfalak ellen. A törökök ennek már nem tudtak ellenállni. A magyar katonák levágták őket, visszafoglalták a várat és kitűzték párti zászlaját. A vár visszafoglalása nem csak nagy diadal, hanem fontos, stratégiai jelentőségű lépés is volt. Sikerült éget verni a Buda és Győr közötti összeköttetésbe. A Győrnek a 94-es elvesztés az egy rendkívül veszélyes helyzet volt, ugyanis hát Győr az már Pozsonynak az elővára. Pozsony meg ugye Bécsnek az előszobája. Másrészt Győr azért egy hatalmas nagy vár volt, amit vizek vettek körül, tehát ott elég jelentős létszámú őrséggel rendelkezett. Tehát annak a 94-es elvesztés az egy komoly érvágás volt a császári hadvezetés szempontjából. Na, de azzal, hogy 97-ben ugye sikerült az utánpótlási útvonalat megszüntetni, attól kezdve a törököknek a Bakony felé kellett kerülni, tehát egy sokkal hosszabb útvonalon tudták ellátni a várat, és ugye 98-ban Pálffy ki is használja ezt a helyzetet, és 98-ban szintén egy petárdás támadással robbantja be Győrnek az egyik kapuját, és visszafoglalják Győrt. Tehát ez a 97-98-as tette Pálffynak, ez egy óriási dolog volt a maga korában, hatalmas nagy siker volt. Ezt a hatalmas sikert a tatai vár visszafoglalásával elért stratégiai előnyt tette lehetővé. Gróf Pálffy Miklós egyéni harcmodorával és új fegyverével, a patarával történelmünk legnagyobb hadvezérei közé emelkedett, s méltán foglalhatta el helyét török verőhősei panteonjában. A hozzá hasonló félelmet nem ismerő magyar katonáknak köszönhető, hogy hiába volt az Oszmán Birodalom kora legnagyobb hatalma, hiába uralkodott a török 150 évig Magyarországon, 1686-ban mégis visszafoglaltuk Budát, és végül kiűztük a megszálló török erőket az országból. A patara és a tatai vár visszafoglalásának történetét pedig őrizze meg emlékezetében a hálás nemzet és a lelkes hagyományőrzők serege.